Sziasztok! Ez a nyaralós videósorozat harmadik, utolsó része. Ha még nem láttátok az első, soproni részt, akkor annak a videónak a linkjét megtaláljátok a leírásba. Ha még nem láttátok a második, bécsi részt, akkor annak a videónak a linkjét szintén megtaláljátok a leírásba. Ez a videó most Sopronról és környékéről fog szólni. Jó szórakozást! For a getaway, car top down, and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink any by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire got a love between you never break apart. We're moving away to the sea. Moving away, can't you see? És az a kékség, amit ott láttok, az pedig a fertőtó, az ott végig a fertőtó. Az ott végig. Tudod, aki vitorlázik rajta, bevágok amúgy nagyobb felbontású, jól rá közelített fényképeket. Csak most így a videó miatt megmutattam. Ahol meg nagyon kis hangulatos itt ez a rész, arra meg van egy bánya. Amúgy. Na, szóval itt van a bánya. Ez itt a bánya. Nem tudom, mennyire látszik, de itt a bánya. Ott van Ausztria. Ott van Magyarország. És ez az út, ez mi? Ez itt a senki földje a két ország között. Ausztria onnan van, Magyarország onnan van. Akkor ez az út, ez a senki földje.
lost, feel the temperature rise. Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite. I feel the heat as we collide, like a fever that feels alright. So baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite. Eljöttünk Nagyszentegyen vasúti kiállításra. Itt van egy gyeseves kocsi. Aki esetleg ugye nem tudna, itt nem mávval, hanem gyesev. Itten Győrmoson sokan mellébe. Ott van bent maga a kiállítás, és csak így ki van rakva előre. Megnézem. Nézem, milyen. Első osztályú kocsi amúgy. Zárva. Mennyire meglepő amúgy. Ez úgy is zárva lesz az összes, úgyhogy így felmászok. Jaj, hát ugyan, itt egy normál vasúti kocsi. Itt valami be van vezetve. Még, hogy látom, régen ez is mávos kocsi volt. Egy elég egyértelmű miskolci kötődés. Még egy miskolci kötődés. Ez a két kedvenc mozdonyom, ami itt van kiállítva. És amit most komolyan ezt a táblát vegyük észre. Gondolkodtatok már azon, hogy ezeket a csillagokat hogy ürítik ki? Most megmutatom. Nem teljesen legálisan, de megmutatom. Akkor most tegyük fel, erre akarjuk dönteni. Úgyhogy más dolgunk, hogy kihúzni ezt a kart. És már megy is. Ennyi volt. Elég kicsi kerekei vannak a tucnak. Eljöttünk ide Csákberénybe. Itt található ez a csodálatos metrókocsi. Ugye erről annyit kell tudni, hogy egy felújított darab volt, ugye még annól felújították. Akkor kaptam ugye ezt a rózsaszín belteret, amit amúgy emiatt Barbie-nak becézték, és az M2-es vonalon közlekedett, és amikor 2016 december éve, 15 december éve hozták ide, és ez egy
műalkotás amúgy, egy valami Zsenyila Ildikó, vagy kinek a műalkotása is. Amíg lesz itt láttok rajta, az ilyen profi grafitisüket kaptak meg. Szóval a 2-es metró szerelvény, aminek fel lehet menni a tetejére is. Hát nagyon nincs jó állapotban, ezt majd bentről is megmutatom, de mégiscsak különleges, hogy fel lehet menni a tetejére. Nem mindig lehet azért ilyet csinálni. Azért van két oldalt, hogyha erre jött így, akkor ugye ott ment van a levegő, hogy arra. Hogyha meg arra ment, akkor ott ment van a levegő. Na jó, ezt lehetjük megpróbálni. Most bemegyek. Na, itt van a kereke. Ezt lehet megfigyelni. Ez kívül ez az áramszedő egység, amúgy ezen a külső sínen megy, és ha jól látom, azok a kis fekete cuccok szedik ott az áramot, amik ott kilógnak. És így néz ki az úrra egy metrókocsik. Itt lehet bemenni, amúgy törték ki az ablakokat, és innen látszik leginkább, hogy milyen borzalmas állapotban van tényleg az egész. Na, hát bejöttem a metró belsejébe, hát így néz ki most ez a 2018. augusztus 26-5-i állapota. YouTube-on csak régi videók vannak róla. Most jelenleg így néz ki. Elég csiralmas, itt van ugye betörve az ablak. De legalább be lehet mászni. Bár Vatász Mikhailov otthonra be tudott ott menni ott alul az ajtón is. Én is próbáltam. Fentbe van már ragasztva, vagy nem ragasztva, hanem ilyen forraszva. Itt egy dögles madár. Ez nem tudom, hogy jutottam, hogy be ide. Meg így néz ki az egész. Vezetőfülket, hogy nem lehet kinyitni, mert csővel ki van ott támaszva, és hát már a vezetőfülkét is teljesen szétszették, tehát már a vezetőpanel meg mindent leszettek innen. Ez is már mindjárt lejön, mondjuk mögött mi van. Ja, ez konkrétan a fal, tehát konkrétan mindjárt lejön a fal is. Ez is így van itt szétjölve. A lámpákat is kiszedték, nincs egy jó állapotban. Na hát akkor ennyi is lett volna ez a videó, hogyha tetszett, akkor dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára, és hogyha esetleg még nem láttad volna a nyarós videósorozat többi részét, akkor azt megtaláljátok a leírásba, és tudjátok, minden pénteken 15:00-kor találkozunk, na szevasztok!